nehéz évek vannak a világ mögött gazdasági szempontból. A koronavírus járvány és a háborúk visszaesést, valamint magas inflációt is eredményeztek szinte mindenhol, ami nagy feladat elé állította az országok vezetőit. Európában nagyjából láthattuk, hogy hogyan próbálják megfékezni a válságot, de lássuk, hogy Kelet-Ázsiában mivel próbálkoztak a szakértők. Tari Judit Titarillának érkezett vendége a témában. Így van, Richard Wernert köszöntöm a stúdióban, a Winchesteri Egyetem professzorát és a Matthias Corvinus Kollégium vendégoktatóját. Jó estét kívánok! Good evening. Jó estét kívánok! Önt makro és monetáris közgazdászként, bankszakértőként ismerik, és jól ismeri ezt a bizonyos kelet-ázsiai növekedési modellt. Ugye a magyar kormány évekkel ezelőtt meghirdette a keleti nyitás politikáját, és emögött az a gondolat húzódott meg, hogy komoly potenciál van ezekben az országokban. Ön hogy látja, hogy mi a titka Kína, Japán, Korea robosztus és hát hosszú ideje tartó gazdasági növekedésének? Először is úgy gondolom, hogy fontos elmondani, hogy igenis van egy titkos recept, hiszen ezek az országok nagyon sikeresen tudták ezt a receptet alkalmazni, a magas növekedés formuláját. Ennek van sok összetevője. Mindenképpen magában foglalja ez a recept a monetáris rendszert, valamint a finanszírozás rendszerét, és a kulcsfontosságú aspektus az, hogy a bankrendszer hogyan épül fel. Nagyon sok bank van, amely nagyon sok társaságoknak nyújt hitelt, még a kis vállalkozásoknak is, annak érdekében, hogy biztosítani lehessen, hogy a banki hitel, a banki finanszírozás valóban a termelő ágazatokba menjen, új technológiák, új ötletek megvalósulását segítse, és ez a magas gazdasági növekedéshez vezet. Persze vannak ennek más elemei is, de ez a kulcsfontosságú aspektusa, ez gyakorlatilag a mozgatórugója. Tehát nem kell félni a hitelektől, csak gondolom okosan kell ezt felhasználni. Pontosan így van, okosan kell felhasználni. Például okáért nem kell túl sok bankhitelt adni fogyasztásra. Lehet persze a fogyasztókat is hitelezni, de azokat inkább más pénzügyi szereplőknek kéne finanszírozni, nem pedig a bankoknak. És nem kell a bankhitelt arra sem használni, hogy eszközöket vásároljanak, például ingatlant, vagy pedig akár pénzügyi befektetési eszközöket. Méghozzá azért, mert a bankok azok különlegesek, és ez összefügg a gazdasági növekedéssel, hiszen amikor a bank egy hitelt helyez ki, akkor ez a pénz nem létezett még korábban, a bank akkor teremti meg ezt a pénzt, és ez hozzáad a pénz rendelkezés állásához. Úgyhogy amikor a gazdaságba pénzt injektálnak, akkor fontos, hogy ez termelő ágazatokba menjen, vállalkozásokhoz menjen, amelyek terjeszkedésbe és technológiába és új szolgáltatások és termékek előállításába fektetik ezt be. Ennek eredményeként tudunk magas növekedést elérni. De hogyha a bankhitel, mint ahogy például a nyugati gazdaságokban látjuk sok helyen, például az angol száz gazdaságokban, ahol a bankhitel elsősorban pénzügyi spekuláció céljára fordítódik, akkor jönnek létre a buborékok, a bankválságok, az infláció, de nagy gazdasági növekedés nem eredményez az. Úgyhogy ez egy fontos aspektus volt Kelet-Ázsiában, Japánban, Koreában, Tajvanban és Kínában, szárazföldi Kínában, és így ők a banki hitelt mindenképpen a termelőágazatokba tették, és más intézmények finanszírozták a fogyasztást, és ez nagy gazdasági növekedést eredményezett. Mi a titka annak, vagy lehetséges-e, hogy ugye pénzt teszünk, vagy pénz ömlik a gazdaságba, van gazdasági növekedés, de az inflációt viszont elkerüljük, mert ugye ez egy ilyen közgazdasági tétel volt sokáig, hogy nincs magas gazdasági növekedés infláció nélkül. Igen, lehetséges. Igen, nagyon is lehetséges, és valóban ez annak kérdése, hogy kinek adnak hitelt a bankok, hiszen egy olyan gazdaság, amelynek vannak bankjai, az nyilvánvalóan egy nagyon decentralizált döntéshozatali folyamatot jelent. A Szovjetunióban központosított rendszer volt, mindössze egy bank volt, a Gozbank, a központi bank, amelynek volt persze egy csomó fiókja, de a központban ülő döntéshozók döntötték el, hogy ki mennyi pénzt kap, hova megy a pénz. Ez viszont nem működött túl jól, hiszen túl központosított, túl sok mindent tud egy központi tervező eldönteni. Ennek ellentetje az, hogy delegálják a döntéshozatalt alsóbb szintekre, és a
kihelyezett pénz az termelő ágazatokba megy, úgy módon, hogy több ezer vagy több száz bank van, Kínában például több ezer bank van, Németországban több mint 1000 bank van, az Egyesült Államokban is több ezer bank van, tehát az összes nagy növekedésű gazdaságban sok bank van, és minél több kis bankunk van, annál jobb, mert a kis bankok azok kisvállalkozásoknak hiteleznek, és az valóban üzleti beruházás és befektetés céljára fordítódik, nem pedig fogyasztásra. Mert az infláció akkor alakul ki, amikor a megteremtett pénzt nem termelésre használják, hanem fogyasztásra használják. Ezek a fogyasztási hitelek, hiszen amikor a bank pénzt ad a fogyasztónak, akkor ez azt jelenti, hogy valakinek megnő a vásárló ereje, és többet is fog költeni, tehát magasabb lesz a kereslet, de nem teremtettük meg az új kínálatot mögé. Úgyhogy jobb, hogyha a bankhitelt arra használjuk, az úgy megteremtett pénzt, hogy termékeket és szolgáltatásokat állítsanak elő, mert hogy akkor a kínálati oldalt növeljük, és nem lesz infláció. Jelenleg Európa egy nehéz gazdasági időszakot él meg, ugye itt a koronavírus válság, majd ugye az orosz-ukrán háború hatásai egymásra rakódtak. Hogy látja, hogy ebből a jelenlegi helyzetből itt Európában mi lenne a kulcsa a növekedési pályára való visszatérésnek? Hát igen, vannak persze bizonyos kulcsfontosságú európai országok, amelyek olyan szakpolitikákat alkalmaznak, amelyek növekedés ellenesek. És hát nem is rejtették ezt véka alá, nem igazán akartak nagy gazdasági növekedést. Németország például az az ország, amely úgy tűnik, hogy nem is akar növekedni, sőt, lebontja az ipart, és szakpolitikákat ennek érdekében megvalósítottak. De úgy gondolom, hogy ez nem fenntartható. Ez egész ironikus, mert ugye ők azt mondják, hogy fenntarthatóak akarnak lenni, pont ezért csinálják ezt, de nem fogták fel, hogy a gazdasági növekedés az nem a fenntarthatóság ellensége. Nemrég egy kis könyvet adtam ki itt Magyarországon, amely arról szól, hogy a nagy növekedés és a fenntarthatóság hogyan járhat együtt. A fenntarthatóságot akkor lehet elérni, ha elegendő prosperitásunk van, virágzik a gazdaság, és így tudunk vigyázni a környezetre. Tehát nem ellensége ennek a gazdasági növekedés. Ez egy statisztikai koncepció, és egy statisztikai koncepció nem fogja károsítani a környezetet, hiszen a szennyezés és a környezet károsítása, amit el kell kerülnünk, és el is lehet ezt kerülni, de akkor engedhetjük meg magunknak, hogy elkerüljük, ha gazdagabbak vagyunk. Gazdaságilag jobban teljesítünk. Azaz, hogyha biztosítani tudjuk, hogy a banki hiteleket elsősorban termelőágazatokba irányítsák. De amit az Európai Központi Bank tett, az EKB, és ezt már leírtam a könyvemben, Princess of the Yen, azaz a yen hercegnője címen. Nos, tehát az Európai Központi Bank bankhitel vezette, illetve bankhitel vezette eszköz buborékokat állított elő, amelyek valóban boom, tehát felvirágzást okoznak, de nagyon rövid távon, aztán kipukkad. Ez történt Írországban, Portugáliában, Spanyolországban és Görögországban az EKB rossz bankhitel politikája miatt. Aztán az EKB ugye erre válaszolva egy ingatlan buborékot hozott létre Németországban, hiszen arra kényszerítette, vagy arra ösztönözte a bankokat Németországban, hogy az ingatlan spekulánsoknak adjanak pénzt, és ez egy óriási nagy buborékot eredményezett, aminek most lett vége, úgyhogy további csökkenés, lassulást fogunk látni ezen rossz banki politikák okán, amelyet az LKB megvalósított. Úgyhogy az Európai Unió elég rossz helyzetben van, nem jó bankpolitikát alkalmazott. Szerencsére Magyarország saját valutával rendelkezik, saját központi bankkal rendelkezik, amely sokkal jobb politikákat, szakpolitikákat valósít meg, és azáltal, hogy Magyarországnak saját fizetőeszköze van, más szakpolitikákat tudnak alkalmazni, sokkal jobban tudnak vigyázni magára a valutára, és arra, hogy magas legyen a gazdasági növekedés fenntartható módon. Richard Allennek köszönjük szépen, hogy itt volt. Thank you very much. Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm.